A buszon. Magyar hangok. Barbine Péter, Martin Márta, Háda János, Kocsis Maria. Kertészkedés. Írta Bob Grant és Stephen Lewis. Jó, a szépségeim, virágozzatok csak, gyönyörűek vagytok. Most kaptok friss vizecskét? Igen. Nőjetek szép nagyra, hozzatok sok virágot. Igen. Aláírna a menetlevelemet, Mr. Blake, mindjárt indulok. Persze, már is. Jaj, de szép! Gyönyörű az a hortenzia. Ez itt nem hortenzia. Ott az a kék, az a hortenzia, látja? Igen. Ezek az ibolyák, ezek a nármácskák, itt pedig a eltűntek! Itt voltak a legszebb nárciszaim. Most már csak hőthelyük maradt. Már megint leszette az a piszok alatt. Ki? Az a nyavajás lilium tépő. Sajnálom, Olive, de ugye érti, hogy valahogy ki kell adnom a mérgemet. Leszedi a virágaimat, csak a szárukból meredezik egy kis darab. Pedig mennyit dolgoztam velük. Képzelem, milyen fájdalmat érez. Ő még nagyobb fájdalmat fog érezni, arról kezeskedem. Tessék itt. Köszönöm. Jó. Megbűnődik a gazvirágtolvaj. Majd én teszek róla. Csapdát állítok neki. Így. Most megtudom, hogy ki az a lelketlen gazember, aki letépi a virágaimat. Jó? Igen. Már sejtem, ki az a jellemtelen fickó. Hé, mi van, Jack? Már indulnunk kellene. Jó, csak volt még egy kis dolgom, hát? Elköszöntem a cicust. Nézd, milyen szép pipi közelednek. Na, mit szólsz? Csuda szép lányok dolgoznak nálunk az látok pajtás. Ez nem pipi, inkább barjura hasonlít. Nem olívra gondoltam a másik. A pajtás, én már puhítom. Figyelj csak, hoztam neked egy kis virágot. Megint? Gyönyörű szépek, a kedvenceim. Teljesen letarolod a kertet miattam, szép fiú. Hozok még neked egy csodás krizantét. Tényleg, annyira imádom a krizantét. Jól van, ülj be teázni, egy perc múlva ott vagyok. Ne csináld ezt, Jack. Tegnap azt mondtad, hogy az volt az utolsó krizantén. Igen, de azóta kivirágzott, még egy cserét. De hát az nem borul virágba egy nap alatt. Az én kertemben igen. Később találkozunk. Megvan! Elkaptam a tolvajt! Megvan a virágok gátlástalan elrablója! De most nagyon megbánja a lopást, arra esküszöm. Elkaptam! Ezt nem úszza meg szárazon, arra mérkedve. Tudtam, hogy maga átbiztosultam benne. Csak azt kapja, amit megérdemel. Maga tolvaj! Tudja, mit tettek régen a tolvajokkal? Lecsapták a kezüket. Csinálom! Büntetek! Ez az alak ellopta a virágaimat, de most megkapja a magáét. Azonnal hagyja abba ezt az ostobaságot! Azonnal eresszel! Eresszel! Maga meg menjen vissza dolgozni! De hát ez egy virág! Ki akarná ezeket ellopni? Közönséges növény valamennyi. Remélem szebb dolgokkal indul majd szerdán a virágversenye. Verseny lesz? A garázsunk virág és zöldségversenye. Persze. Jó! Hát, és ez az alak... Én leszek a bíró. Nos, minden növényt a helyszínen bírálunk. Ezt hogy érti, uram? Ott, ahol nevelték. Itt senki sem tud csalni. Hányan neveztek be a versenyre? Még senki, uram. Senki? Senki. Őszintén szólva, nagyon buta ötlet ez az egész. Blake, a nejem fejéből pattant ki a szikra. Vagyis igazán remek ötlet. És mégsem jelentkezett senki. De van, igen, egy jelentkezett. Kicsoda? Én.
És miért nincs a neve alapon? Épp most akartam fölírni, mindjárt írom. Figyelj csak, ha nincs kerted, ha ugye nem tudsz nyugodtan hol napozni, pedig nagyon szeretnél, akkor bármikor gyere át hozzám. Meglátod, isteni ott napfürdés. Jaj, ez nagyon kedves tőled. Tényleg nem zavarna, ha a kertedben feküdnék bikiniben? Megpróbálok hozzászokni a gondolathoz. Egy kis figyelmet kérek, hölgyeim és uraim! Mint tudják, a mai nappal lejár a meghirdetett virág- és zöldségverseny jelentkezési határideje. Hogy? Zöldség- és virágverseny lesz. Nos, hányan akarnak jelentkezni? Sehányan. Maradjon csöndben, nem magához szóltam. Az első díj 25 font, ennyit kap a győztes. Jó, csak az idejét vesztegetni. 25 fontért nem érdemes annyit gürizni a kertben, különben sincs senkinek mutogatni való kertje. Meg kell próbálnod, Jack. Ha? Ezek a gyönyörű virágok nálad nőttek. Aha. Persze, magának érdemes jelentkeznie, ugye? Hallom, ezek a csodás virágok a kertjéből való. Nos, ha ennyire ragaszkodnak hozzá... Jó, már Nagyon beírom. örülök. Szerintem te nyered a fődíjat. Tényleg, igaza van. Jól jönne az a 25 fontocska. Elmondjon csak, Harper. A maga kertje egy szemétdomb, a fődíjat én nyerem meg. Maga? Mit tud maga a virágokról? Hát magánál sokkal többet, abban biztos lehet. Nagyon tehetséges kertész vagyok. Hát persze, Dracula, a zöld képe illik a levelekhez. Ne aggódjon, Mrs. Butler. Én egy-kettőre rendbeszedem, kicsinosítom a kertet. Már alig várom, hogy ott állássak. Ó, igen. Valahol csodaszép kertünk volt. Nekem sajnos nincs időm foglalatoskodni vele. Most, hogy ugye albérlőnk is van, hát rengeteg a dolgom. Mosok, főzök, takarítok egész héten, még vasárnap is, úgy ám? Nyugodj meg, mama, megszárad a ruha. Gyönyörű szép napunk lesz ma. Tudom, mert piszket a nagylábujjamon a tyúkszem. Imádok napozni, fel is veszem az új bikinimet. Igen, és hogy fogja belepréselni magát? Ne legyen udvariatlan, még nem is látta a bikinimet. De azt igen, hogy mit kell beletömnie. Tudod, hogy nem tesz jót neked, kicsim, ha a tested agyon sütteted a nappal. Nem olyan biztos, lehet, hogy kiolvad belőle a sok zsír. Rajtam legalább van egy kis hús, de maga csak csont és bőr. Na, Joli, na ne beszélj így az ellenőröddel. Nem tehet róla, hogy olyan, mint egy csontváz. Ne aggódjon, asszonyom, fogja meg a muszklimat. Ó, mint ha acélból lenne. Igen, és ha meglátna a többi izmomat. Ó, de ellenőr úr, a háztulajdonostól az albérlője izmait nézegeti, ki tudja, hogy mi lesz abból. Semmi, a felől biztosítható. És most kimegyek a kertbe, megnézem, mit kell csinálni. Ó, te jó ég. Hát, ide 2 erős férfi kar kell. Szerintem inkább egy egész hadseregű. Magának is van keze, meg muszklija is éreztem. Csoda szép a kertje, Blackie. Láttam, remek munkát végzett, csak úgy virul minden. Jöhet a bíráló. Fogja be, Harper. Ha nincs jobb dolga, jöjjön át és segítsen eltakarítani ezt a sok szemetet. Sajnálom, pajtás, sokkal jobb elfoglaltságom akadt. Egyébként marhára le fog bőgni a versenyen, még csak esélye sincs. Mi a csodáról beszél? Na, figyeljen, a mi kertünkben legalább van egy fa, magánál meg még az Hát sincs. persze, ahogy azt képzeli. Nézze, ez a fa az én kertemből nőtt ki. Akkor meg mi a fenét keres ebben a kertben? Már is kiszedem! Hagyja békén azt a fát, ezzel nyerem meg a versenyt. Jaj, Sandra, drágám, így sosem fogsz lebardulni, ha ezt magadon Jaj, hagyod. ne vedd le, olyan hűvös van, nem süt a napocska. Ne izgulj, Szívi, van benne egy kvarclámpába a hálószobában. Harper? Hát ez meg kivel beszélget? Ki van ott? Egy pucérnő magánál? Nem egészen így van, hisz még rajta van a bikinije. Hát mire Fölcsalom a készül? szobámba egy kis extra napozásra. Bikinivel? Nagyon remélem, hogy nem marad rajta sokáig. Szégyentelen alak. Igen, tudom. Jó van, na gyere, Szívi, menjünk fel a hálószobámba. Ez egyszerűen gusztustalan. Kire mondta, hogy gusztustalan? Jaj, csak ez hiányzott. Úristen. Maga meg mire készül, csak nem napozni fog. Az ég szerelmére olyan, mint a nagy fehér bálna. A Moby Dick. Maga meg épp, mint az öreg halász a tengeren. Mit csinált eddig, halljam? Hozzá sem kezdett a kertészkedéshez. Épp most akarok neki látni, úgyhogy menjen innen arrébb, mert útban van. Most mit piszkál engem? Kezdje máshol. Nézze, nem hagyom, hogy a 25 fontos fődíj ahhoz a szexmániákushoz kerüljön. Ezt jól mondja, igazi szexmániákus. Kérem, Mr. Blake, kapcsolja ki a bikini fölsőmet.
Én nem értek az ilyesmihez. Nem akarom, hogy csikos legyen a hátam. Ha rajtam volna jó csíkosra kicifráltám, az biztos. Oh, Mr. Blake! Olive kicsi, gyere szépen segíts nekem teregetni, jó? Sokat mostam, remélem hamar Kérem, de megszárad. nem teregethet. Ugye, hova rakjam a vizes De hát én nem ruhát? tudom rendbe tenni a kertet. Virágversenyre készülünk, nem kínai mosoda kiállításra. Képzeld, Blackie tegnap egész nap a kertjét birizgálta. Tudod, mit mondok neked? A végén még a Dracula nyeri meg azt a Ne fődíjat. beszélj zöldeket, hogy nyerhetné meg, hisz egyetlen virág sincs abban a kertben. Akár csak a tiédben. Ezt én is tudom, haver, de már kiöttöttem a megoldást. Na gyerünk, korábban szeretnék indulni. Igen, de itt van a... Már megjöttek? Na hát, itt a paradicsom főkertésze. Miért akarnak ilyen korán indulni? Ugyan, mi mindig időben megyünk, nem igaz, Blackie? Na figyeljen, mondok valamit, meg kell hagyni, szép munkát végzett a kertjében, igen? Köszönöm. Kár, hogy nem szemétlerakó versenyt rendeznek, mert azt megnyerné. Várja ki a végét, Harper. Ismeri a mondást, az nevet igazán, aki utoljára nevet. Még nagy meglepetés érheti magát. Akár csak magát, Dracula, úgy Majd áll. meglátjuk, hogy kinek maradna. Jack! Ha befejeztétek a kertészkedést, indulhatnánk, hallod? Jó, van, ne tartson már föl, rengeteg dolgunk van nekünk. Maga mesterkedik valamiben, Hát igaz? persze. A kerttel kapcsolatos. Azt nem mondom meg. Én sem közlöm magával, hogy mit fogok csinálni, érti? Csöppet sem érdekel. Igen. Köszönöm szépen. Egy pillanat, rögtön jövök. Jól van, mehetünk tovább. Maga az Harper. Tudhattam volna. Gyerünk, és már ki az ajtón. Maga meg mit csinált a busszal? Hogyha nem tudná, mi embereket szállítunk. Sajnálom, Blackie. Már megteltünk. Mögöttünk jön a másik járat. Arra felszállhat a zöldségeivel, ha addig nem legeli le őket. Fogja be! Ezt még meg kell kerülni! Jaj, milyen gyönyörűen rendbe szedte a kertünket, és bámulatosan, gyorsan, azok a meseszép virágok. Azok a meseszép virágok egy vagyonba kerültek. De tudom, hogy megnyerem holnap azt a versenyt, és így visszajön a pénzem. Este még elültetem a káposztapalántákat. Jack kertje is gyönyörű. Igen? Mit tud olyan növényekről? Semmi esélye sincs. Ó, íz lett a mai ebéd? Igen, persze, hogy ne nagyon finom volt. Különleges ízű. Igen. A csodás tavaszi zöldségek. Ne nekem köszönje, maga vette. Én nem vettem zöldségfélét. De igen, újságpapírban volt ott az asztalon. Micsoda? Jaj, nem. A káposztapalántáim. Velük mi történt? Megettem a káposztapalántáimat. Na hát, csodásak voltak, Igen. annyit mondhatok. Ültet még belőlük? Még egyet sem ültettem el, mert mind megfőzte ebédre. Figyelj csak, mama, kimegyek a kertbe, szedek egy csokor virágot, hogy fölvidítsuk a szobánkat. Ó, az jó lesz. Azt Mindjárt jövök. nem megy sehova. Itt marad, megtiltom, hogy a virágokhoz nyúljon. Ó, de azért kimeltünk gyönyörködni a kertben. Azt sem lehet, nem léphet ki az ajtón. Nem fogja összejárkálni a nagy lábával az új kövemet. Ez az. Remélem Blackie kutaütést kap. Na, hol vagy, kincsem? Gyere ide! Te haszontalan, miért nem a Dracula kertjében ülsz? Talán megijesztett ez a csúnya bácsi. Megint a macskáját dajkálja. Jegyezze meg, ha átjön az adők a kertembe, egércsemegét csinálok belőle. Az kert magának. Nem is engedném, hogy a cicám abba a koszfészekbe betegye a mancsát. Harper,
Ez a kert holnap megszerzi nekem az első díjat, majd meglátja. Így van, nekem elhiheti. Nézze csak meg! Ez itt ugyanis kertművészet. Ugye most csak viccel velem. Az én kertem sokkal szebb, mint a magáé. Nézze! Blacky magának esélye sincs mellettem. Majd meglátjuk. Mit csinálott ez a sok ronda törpe? Maga a hófehérkéjük? Vagy a gonosz mostoha? Jól van, fogja be. Hangulatosabb tőlük a kertem, igaz? Azokkal fogom megnyerni a versenyt. Aztán nehogy átjöjjön a macskája. Figyelmeztettem. Tökkel ütött fény hülye. Bár elismerem, egész pofásra sikeredett a kertje. Na, mi a baj? Persze tudom. Igen, na. Menj szépen. Légy jó fiú, csinálj csak a papa kedvéért. Figyelj csak, pisilj, kaparj ki mindent, amit csak látsz. Jaj, nem! Mit csinálsz, te rondadog a kertemben? Ezt megkeserülöd! Jó, hát csak. Ez az. Jól van. Megbosszultam. Cicuskám, hol vagy? A francba! Te rondadög, mit csináltál? Várj csak. Lehet, hogy ez a Dracula műve volt, ha? Harper, mit merészel? Adjam vissza! Nézd meg, mit csinál! Meggyilkolta a gyönyörű hortenziámat! Maga meg letarolta a bokrainkat! A maga macskája meg rendszeresen az ágyásaimba vécézik! Valahova csak mennie kell, ha sürgős a dolga, olyan, mint az ember! Figyelmeztetem, hallja, ha még egyszer a növényeimhez ér, azt nagyon megkeserüli! Maga baromi féltékeny Dracula, féltékeny, mert az én kertem sokkal szebb! Még úgy szebb! Micsoda ostobaságokat hord össze! Az enyém 100-szor szebb a magáénál, legalább csak 100-szor szebb! Ugyan már a maga kertje éhezik, táplálni kéne neki! Akkor majd táplálom! Ugyan mivel? Azt nem kötöm az orrára. Ószeres! Ószeres! Itt az ószeres! Ószeres! Itt az ószeres! Ószeres! Jól van, pajtás, végezz csak a dolgodat. A lócitrom az Nem enyém. igaz, az enyém! Nekem kell, nem Nem, az adom enyém! magának. Persze, majd mi maga fogja elvinni. Most mondom, hogy az Hogy is, enyém már lesz. persze, Hagyja. Egyikünk sem, ő viszi el. Elvesseim csak. A maga kertje szörnyen néz ki, ráfért volna egy kis trágya. Na mondja, az én kertem miatt ne fájjon a maga feje, úgyis én fogom megnyerni a versenyt. Azt majd meglátjuk. Holnap lehervad az a ronda vigyor a képéről. Jó, ez a szegény faj. Már pedig zajt hallott. De hát nincs itt senki, mama, biztosan rosszat álmodtál. Nézd csak, kicsi még a villany. Emlékszem, hogy leoltotta. Lehet, hogy Mr. Blake hagyta égve, csak is ő tehette. Pazarolja az áramot. Nézd, még az ajtót is nyitva felejtette, látod? Bárki besétálhatott volna. Igen, képzeld, ha meglepne minket az ágyban. Egy szexmániákus. Jaj, gondolod? Nem. Jaj, ne dorombolj már ennyire, nem tudok aludni. Mi ez a zaj? Ki csinálja? A fám! Dracula kivágja a fámat! Még hogy megnyeri a verset. Ajaj. Jaj.
Bezárták az ajtót. Most mit csináljak? Maga meg mit csinál? Hát, jó estét, biztos úr. Tudja, csak próbálok bejutni. Há, igen? És a csatornán keresztül? Én csak lejöttem kivágni, vagyis sétálni, és nem tudok bemenni. Mert zárva van az ajtó. Mert magától bezáródott. Ó, nem, valaki bezárhatta, mi alatt én ugyebár egy kicsit sétálgattam. Persze, mondja maga, mindig pisamával szokott Nem, sétálni. nagyon melegen volt. Fűrésszel és baltával járkálgat? Nem, én csak be akartam Persze, menni. be akar törni. Na most velünk jön, bevisszük a rendőrségre. Nem, És be tudja ezt bizonyítani? Ó, a fám, a gyönyörű fám! Ó, hála az égnek. Mondja meg ennek a hülyének, hogy itt lakom. Ezt hallottam. Mi a neve, kérem? Jack Harper, és itt lakom, ez az alak kivágta a fámat. Maga kivágta a fáját? Csak egy kicsit megnyestem. Egy fanyűvő, igaz? Ha nem ismeri föl ezt az embert, letartóztatom. Életemben nem láttam még ezt az alakot. Harper! Júdás! A két kezem Elég megfogott legyen, meg. maradjon nyugton! Bevisszük az őrsre. De Vigye hát az orszájára! hazudik. Vigye a bizonyítékot és indulás! Hiszen ismer, értse meg, hogy hazudik. Nézze, itt Nyughasson, lakom. elég legyen. Mrs. Butler! Képzeljétek, a zsaruk bevitték az őrsre, és úgy, ahogy volt, pizsamában. Szerintem nagyon csúnyán viselkedtél. De hát megérdemelte. Fenébe, oda nézzetek, itt hozzák Drakulát. Mi történt, Blackie elkésett? Ezért megfizetsz. Elég volt már, nem érti? Figyeljen! Tegnap éjjel azt mondta, hogy nem ismeri ezt az embert. Igen, így van. Sajnos nagyon sötét volt az éjjel. Nem tudtam, hogy ő az. Különben is átváltozik este, hisz ő a Dracula. Ne használjon illetlen szavakat, ha megkérhetem. Adja vissza a köppenyt, még mielőtt elrepülne benne. Itt hozom a ruháját, Mr. Blake. Megyek, átköltözöm, még meglát az igazgató. Már mindent tud, elmondtam neki. Hogy? Jaj, ez hol van Épp a most? kerteket nézegeti. Mit mondott az enyémről? Ó, te jó ég. Na mondd már, mit szólt a kertemben? Ezt mondta, te jó ég. Te jó ég. Nem tetszett neki. És mit mondott az enyémről? Arra nem közölt semmit, csak elkezdett nevetni. Az enyém tetszett neki, ehhez mit szól, Blackie? Elnézést, hogy így kell látni. Semmi baj, Black. Igazán viccesen fest. És mi a véleménye a kertekről? Olyan egyformák. Nem is tudtam dönteni. Látszik, hogy jó szomszédok, igaz? És végül is hogy határozott? Egyszerűen képtelen voltam döntést hozni. Értem. Mert olyan szép lett mind a kettő, ugye? Nem, egyik rosszabb, mint a másik. Jó, nekünk a döntetlen is megfelel. Majd elosztjuk a díjat. Jól van, rendben, akkor holtverseny lett, osztoznunk kell. Csak az a baj, hogy nem maguk győztek. Sajnos az utolsók lettek. Ugyan, miket beszél, hiszen csak ketten indultunk. Nem, ebben tévednek. A feleségem megkért, hogy őt is írjam be. Ő a felesége? De hát ez nem igazságos, uram. Micsoda? Ezt egyáltalán nem tartom igazságosnak. Az sem igazságos, hogy ő a feleségem, de mit tegyek? Bele kell élnem. Ugye megértenek engem? Igen, persze, megértem. Rendben. Hát akkor, gyerünk munkára. Maga meg. Bár tudom, hogy egész éjjel kertészkedett, de most már vegye föl a nadrágját. Mert még a végén minden lány magába szeret, Blackie. Fogja már be azt a nagy száját. Már ahogy elnézem, jobb a Dracula jelmez. Na várjon, ez még nagyon megkeserüli. Tűnés a buszra. És annyit mondok, megkeserüli. Magyar szöveg Pető Barbara. Hangmérnök és vágó Pap Zoltán István. Gyártásvezető Szőke Szilvia. Szinkronrendező Gál Erika. A magyar változat a Filmmúzeum megbízásából a Laborfilm szinkronstúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit.